Sziasztok, Tóth Anna Mari vagyok. Sziasztok, én pedig Kákonyi Olivér. Anna Marival már több éve vagyunk önkéntesek a Sziget Fesztiválon, ebben a videóban pedig bemutatjuk nektek a Sziget stábbal együtt a Sziget legmenőbb helyszíneit és legszínesebb programjait. Azokat a helyszíneket, ahol a legizgalmasabb bulik várnak rátok, a nagy színpadon és az A38 stage-en is túl. De ha véletlenül túltolnátok az esti bulit, megmutatjuk nektek azokat a helyszíneket is, ahol kipihenhetitek magatokat, és megőrizhetitek közben a szigetes vibe-ot. Látogassatok el az Európa színpadra, ahol a nevével ellentétben nem csak európai fellépőkkel találkozhattok. Vigyázzatok, mert az Európa színpad fellépői nagyon könnyen kedvenceitekké válhatnak. Az Európa színpad koncepciója, hogy hazájukban már valamennyire ismert zenekarok jöjjenek el, olyanok, akik külföldön egyébként nem turnéznak még annyit, és ez egy nagy lehetőség számukra, hiszen egy nagyon nemzetközi közönség előtt léphetnek fel. Két fellépő, akit semmiképp sem hagynék ki, Lord Esperanza, aki egy francia rapper, és Iván Dorn, aki egy ukrán zenész. Az első két sávban egyébként az Európa színpadon olyan fellépők vannak, akik a Sziget Europe Talents nevű tehetségkutató verseny győztesei. Azt tudtátok, hogy a szigeten akár boatpartikon is részt vehettek, és ehhez még a fesztivál területét sem kell elhagynotok, ugyanis a sziget kikötőből indulnak a hajók. A hajóról egy teljesen új szemszögből nézhetitek meg a várost, miközben a legjobb DJ-k játszanak nektek. De az nagyon fontos, hogy a boatpartihoz extra jegyváltásra van szükségetek. A legőrületesebb buli azonban a fesztivál területén belül található. A sziget minden szempontból egyik legkülönlegesebb helyszíne a Magic Mirror. Itt őrületesen profi szetteken, díszleteken és showkon keresztül mutatják be az LMBTQ közösség változatosságát, és magát a helyszínt a sziget térképen keresztül is könnyen megtalálhatjátok. Nagyon-nagyon szeretem a Magic Mirrort, ahol mindig különleges hangulat van és nagyon különleges produkciók, talán azt a legjobban. A szigeten az egyik legmenőbb dolog, hogy úgy mutathatod be Magyarországot külföldi barátaidnak, ahogy még soha. A Hungaricum Village biztosítja a hazai ízeket, hagyományokat, játékokat, illetve táncokat. Ha igazi retro élményre vágytok, akkor a Vándorhúsliban a helyetek, ahol célbadobókkal, jósnőkkel, jövendőmondókkal, zsonglőrökkel, artistákkal találkozhattok, és ha mindez nem lenne elég, Németország legkisebb óriáskereke is itt található, ami egy Instasztorit biztosan megér. Nekem a Hungaricum falu az egyik kedvenc helyszínem, leginkább olyan éjfél magasságában, ahol a nagyon sok külföldi a táncházban ropja a magyar néptáncokat. Szerintem nagyon vicces és szórakoztató, és nagyon-nagyon élvezik, és közben még próbálnak magyar szavakat tanulni, amiben lehet nekik segíteni, szóval mindenképp látogassatok el oda. A sziget más, mint a többi fesztivál, ugyanis itt napközben sem áll meg az élet, például a sportzónál, mert van strandröplabdapálya, műfüves focipálya, petánk, illetve pingpongasztalok is. A sporthelyszíneken ingyen tudtak bérelni eszközöket, labdákat, ütőket, azonban fényképes igazolvánnyal készüljetek, mert ezt biztosan kérni fogják. Nagyon bírom a falmászást, mert így fel lehet menni a fesztiválnak kvázi a tetejére, és így lehet látni az egész fesztivált. És a srácokkal így az irodából el szoktunk menni techbolozni is kicsit, kikapcsolódásnak így egy munka után, műszak után, és hát szerintem nagyon próbáljátok ki a foci biliárdot is, mert az is nagyon fun tud lenni. A zene mellett a szigeten a művészetek állnak a középpontban. Cirkusz, tánc, képzőművészeti előadások, színház, múzeumok, ezek mind várják a Citizeneket a nap bármely pillanatában. Most bemutatjuk nektek a kedvenceinket. Ha kíváncsiak vagytok a világ minden tájáról érkező együttesekre, táncosokra, artistákra és DJ-kre, akkor mindenképp látogassatok el a Global Village-be. Azért ajánlom a Global Village helyszínt, mert van itt egy tök jó tábortűz, ami köré oda lehet menni, lehet örömzenélni, lehet ismerkedni, és egy nagyon jó pontja a szigetnek, ahol tök új embereket meg lehet ismerni, akik színesítik az egész szigetet. Én is néha ki szoktam oda menni, úgyhogy mindenkinek ajánlom. De ahhoz, hogy ilyen nagyszerű performance-okba bukkanjatok, nem is kell sehova sem menni, ugyanis a szigeten a legmeglepőbb pillanatokban találkozhattak ilyen előadásokkal. Akár egy modernkai törzsi rituáléba is bekerülhettek, vagy miközben a hamburgeredre vársz, egy mobil partiba is beugorhatsz. Ha
Ha véletlen se szeretnétek kimaradni az utcaszínház élményből, akkor nézzétek meg minden nap a nagy utcaszínház előadását az utolsó nagyszínpados fellépő után. Röviden úgy jellemezném, hogy rendezett zűrzavar tűzzel, fényekkel és dobokkal. Attól érzem a Szigetet különlegesnek és a többi fesztiváltól másnak, hogy a zenei programok mellett rengeteg más mindenbe is bele lehet botlani. Így az előadóművészeti programok nekem a legközelebb állnak a szívemhez. Ez a cirkusz, a színház, az utcaszínházak, a nagy utcaszínházi produkció idén, ami egy francia csapat lesz, és egy tüzes dobos produkcióval fognak az A38 melletti réten minden este fellépni. Kultravatunkból a múzeumok sem maradhatnak ki, ugyanis számos hazai múzeum képviselteti magát a múzeumnegyedben. Egész augusztusban a Szigetes napjeggyel vagy bérlettel féláron látogathatjátok ezeket a múzeumokat. A Civil Szigetet mindenképpen tűzzétek fel a must-have listára, ha ti is szeretnétek olyan ügyeket támogatni, amelyek jobbá teszik a bolygót. Olyan szervezetek munkáját ismerhetitek meg, mint például az Amigos a gyerekekért, a Bagázs, illetve a NANE. Az én kedvenc helyem a Civil Sziget, azért, mert ott több mint 100 civil szervezet jelenik meg, nemzetközi és magyar szervezetek egyaránt, akik egyrésztről önkéntesekkel dolgoznak a saját területeken, de hogy egy pici szakmázást is behoznak itt a mindennapjainkba, és szerintem az fontos, hogy így miközben így bulizunk és tök jól érezzük magunkat, hiszen ez a legfontosabb, azért nézzünk előre, meg nézzünk körül a világba. És Anna-Mari, tudtad, hogy operát is lehet hallgatni a fesztiválon? Persze szigetmódra. A klasszikus opera és jazz színpadon kikapcsolódhatsz, vagy felfedezheted a klasszikusok és a modern kor párhuzamait. Például, hogy Mozart is ugyanolyan menő, mint Sting, vagy hogy Puccini akár Freddie Mercurynek is írhatott volna számokat. Nagyon nem ajánljuk, hogy az esti munka vagy éppen a buli fáradalmait a sátratokban vészeljétek át, ugyanis erre sokkal jobb helyszínek vannak a fesztiválon, ahol a szigetélmény garantált. Egyrésztről a fesztivál önkéntes központban mindig nagy szeretettel vár a Sziget családod. Másrészt itt egész nap hesszelhetsz új barátaiddal, én például itt szoktam feltölteni energiakészleteimet. Az én személyes kedvencem a Luminárium, ami egy kupolákból álló színekkel és fényekkel teli labirintus. Rejtett zugaiban akár pihenhettek is, és pluszpont, hogy odabent különösen hűs az időjárás. Egyértelmű, hogy a szigeten strand is van, A Sziget Beach a folyóparton. ahol bali hangulatot idéző díszlet, óriás nyárfák. És sok-sok árnyék vár benneteket. Ha egy igazi beach chill hangulatra vágytok, vagy csak egy jót szeretnétek aludni. Azonban, hogyha már kipihentétek az este fáradalmait, a Sziget Beach egész napos programokkal, workshopokkal, táncórákkal és jogával készít fel titeket testileg és lelkileg is az éjszakára. Szintén egész napos programokkal vár az Art Zone, ahol, hogyha felkelt benned a művésztélek és az élményeken kívül valami maradandót is hazavinnél, mindenképp látogass be. Készíthetsz újrahasznosított táskákat, vagy akár elmerülhetsz az installációkban. Ennél is aktívabb kikapcsolódást biztosít nektek a Gameland Hub, amelynél jobb másnapot el sem tudok képzelni. Mindegy, hogy egyedül vagy barátaiddal jössz, biztosan találtok majd olyan játékot, amelyet még soha nem próbáltatok ki. És a végére hagytuk a kedvencünket, a Number One Chill programot, amit a Cinema Hungary TEDx Budapest szalon sátorban nézhettek meg. Popcornon a kezetekben, kényelmes babságfotelekben nézhettek meg a legnagyobb magyar filmsikereket, például a Rossz verseket vagy a Viszkist. Ott Tali. De Oliver, elfelejtettem. Hamarosan jön a következő videónk, amiből kiderül, hogy miért is olyan különleges a Sziget Vibe. Addig is sziasztok! Sziasztok!